Önök a Tolnatáj Televízió közéleti magazinját látják, Gödrey Zoltán vagyok, köszöntöm Önöket. A politikai árkok beásása és a szekszárdi fejlesztések segítése, felgyorsítása. Ezek a legfőbb céljai Zaják Ritának polgármesteri tanácsnokként. A harmadik ciklusát töltő önkormányzati képviselő mostantól személyesen segíti Ács Rezsőnek, a város polgármesterének munkáját. Mindketten azt mondják, azt szeretnék, hogy a város végre újra fejlődési pályára álljon. Közös fotó mutatta meg a sajtónak Szekszárd polgármestere és az általa frissen kinevezett tanácsnoka mindkettőjük által aláírt megbízó levelet. Zaják Rita szerdán délelőtt vette át Ács Rezsőtől a dokumentumot. A frissen kinevezett tanácsnok egyik legfontosabb feladatának azt tartja, hogy mint fogalmazott, betemesse az elmúlt hónapokban kialakult politikai árkokat a város közgyűlésében. Ez a legfontosabb küldetés, azt gondolom ebben, hogy ezeket az árkokat egy picit temessük, és ne legyenek annyira, nem, nincs annyira nagyon nagy baj, én azt gondolom, hanem valahogyan meg kell próbálni a közös ügyért a feleket egy picit jobban összebarátkoztatni. Azt gondolom, hogy ha valamiről tudásom van, akkor azt továbbadom, akkor az egyfajta bizalmat erősít, és azt gondolom, hogy ha a bizalom egy kicsit helyreáll, akkor szerintem nem lesz ezzel különösebben nagy probléma. Zaják Rita, bár a megbízó levelet most vette át, már december közepe óta segíti Ács Rezső munkáját és a városi fejlesztések előkészítését közvetlenül. Első tanácsnokként kapott megbízása az új háziorvosi rendelő építésének előkészítése volt. Az ehhez szükséges pályázatot tavaly december végén be is adta az önkormányzat. Zaják Rita azt mondja, azért döntöttek az Aliszka és az Aljende utcák találkozásánál fekvő terület mellett, mert a rendelőbe költöző kétházi orvos körzete onnan nem messze található. Az orvosi rendelő mellett azért egy használható közparkot is szeretnénk létrehozni. Az, hogy abban a közparkban mi legyen, hol legyen, hogy legyen, azt szeretném az ott lakókkal közösen megbeszélni. A Bem utcából egyébként már volt is érdeklődő, aki fel is ajánlotta, hogy bármiben, ha tud segíteni, akkor ezt megteszi. A pályázat az zöld beruházásra volt kiírva, és ha már zöld beruházás, akkor viszont tartunk szem előtt minden fenntarthatósági szempontot. Tehát olyan épületet építsünk, ami a lehető legkisebb mértékben károsítja vagy terheli meg a környezetet, és legyen a lehető legkönnyebben fenntartható. Ács Rezső, a város polgármestere azt mondja, továbbra sem mondtak le arról, hogy Szőlőhegyen is fejleszik az alapegészségügyi ellátást, ezért a tervek között továbbra is szerepel, hogy rendelő épül a városnak azon a részén is. Nem jelenti az, hogy nem kap Szőlőhegy majd egy orvosi rendelőt. Én azt gondolom, hogy ennek a városrésznek is megjár majd az egészségügyi alapellátás bővítése vagy megújítása. Ez pedig egy új orvosi rendelő építését jelenti. Úgyhogy ez lezárul, sínre kerül, akkor a következő feladat az lesz a képviselőasszonynak, hogy a Szőlőhegyen az orvosi rendelő ügyét képviselje. Zaják Rita munkájára elsősorban a szociális területen számít a város polgármestere. Például már vizsgálják annak lehetőségét, milyen módon tudnák növelni Szekszárdon a rászorulók által igényelhető kedvezményes bérlakások számát. Ugye kapott a város 1 milliárd forintot. És ebből az 1 milliárd forintból a vagyonkezelő, a szekszeri vagyonkezelő kapott egy nagyobb összeget. Az az elképzelés, hogy ebből a pénzből esetleg lakásokat vásárolni, használt lakásokat, amelyeket utána szociális bérlakásra alakítva tudjuk akkor kiadni. Zaják Rita és Ács Rezső már a harmadik ciklusukat töltik együtt a szekszárdi közgyűlésben. A város polgármestere szerint az elmúlt években egyértelműen világossá vált, hogy bár különböző politikai platformot képviselnek, a frissen kinevezett polgármesteri tanácsnok célja végig a város fejlesztése volt. Azt tapasztaltam, hogy Rita azt képviseli most, amit képviselt 10 évvel ezelőtt. Ezt a fajta következetességet, ezt mindenképpen tisztelem és elismerem. Ezért gondoltam arra, hogy tudnánk együtt dolgozni, hiszen együtt vagyunk már a közülésben régóta, ismerjük egymást. Vannak kisebb sullódások, nem fogunk átülni a másik oldalra természetesen, sem ő, sem én. De én azt gondolom, hogy vannak olyan ügyek, amelyek mentén egyszerű lesz, vagy könnyű lesz kialakítani majd az együttműködés és az együtt gondolkodást. A következő napok egyik legfontosabb feladata az lesz Zaják Rita szerint, hogy megpróbálják elérni. Szekszárdon a szociális ágazati dolgozókkal együtt a Tolnai megyeszékhely pedagógusai is megkapassák a koronavírus elleni védőoltást. Az oltással kapcsolatban nyilván ez egy központi állami feladat, de hogyha itt helyben el tudjuk azt érni, hogy a szekszárdi pedagógusok, azok, akik be akarják oltatni magukat,
de a hetedik csoporttal, ugye mondjuk a 60 év alatti pedagógusok, ők a hetedik, tehát az utolsó körben kapnának oltást. Tehát fel kell azt mérjük, hogy körülbelül hány pedagógusról beszélünk, és hogyha ez megoldható, akkor abban a sorrendben ugye a szociális dolgozókkal, a szociális ágazatban szereplőkkel együtt beoltathassuk őket is. Zaják Rita és Ács Ezső azt mondják, a következő időszak legfontosabb feladata az lesz, hogy felgyorsítsák a város nagy beruházásainak előkészítését és a kivitelezéseket. A paksi atomerőmű bővítés nem csak a város közvetlen környezetének, hanem az egész térség számára fejlődési lehetőséget jelent. Ez Kalocsa környékét is érinti, különösen a tervezett Dunahíd megépítését követően. A város innovációs központja most 106 millió forint fejlesztési támogatást kapott, ami elsősorban a helyi kulturális élet és a környezet korszerűsítési céljait szolgálja. A paksi atomerőmű bővítésének előnyeit nem csak a város, hanem a térség is élvezni fogja, hangoztatta több ízben Süli János, a bővítésért felelős tárca nélküli miniszter. Ez érinti az új Dunahíd megépülte után a kalocsai térségben élőket is. A fejlesztés első lépéseként a létrehozott innovációs Kft. Kapott támogatást több mint 106 millió forint mértékben. Kalocsa élni kíván ezzel a lehetőséggel, ezzel a megváltozott gazdasági környezettel, erre szeretne felkészülni. Több olyan társulás is van, amely ugye már így a térségben gondolkodik. Én magam is kalocsai polgármesterként térségi fejlesztésben, és minél inkább szeretném azt, hogy a Dunántúli, a Paks és a kalocsai térség is egy gazdasági egységet adjon majd. Süli János miniszter úrnak nagyon hálás vagyok egyébként ezért a gondolkodásért, hogy a kalocsai térséget is beveszi, és nyilván Kalocsa városa is azért alakította a kalocsai innovációs non-profit Kft-t, hogy erre a Paks 2 beruházásra fel tudjunk készülni. Zsiko Zoltán a Kft vezetője úgy értékelte, a Duna túloldalán ma még nem érzik a fejlesztés számukra kínált lehetőségeit. Én azt gondolom, hogy Kalocsa óriási lehetőségek előtt áll, és nem csak Kalocsa, hanem Tolna megyeiként mondhatom, hogy hál' Istennek Paks és környéke, illetve az egész megyét érintő és az egész országot érintő fejlesztések lesznek, ugye a szomszédos Pakson. Kalocsa az egy olyan helyzetben van, hogy én a saját tapasztalatomat tudom elmondani, egy olyan helyzetben van, amely azt gondolom egy óriási történelmi múlttal, egy óriási potenciálra rendelkező város, de mégis földrajzilag egy olyan környezetben van, amely látszólag közel van a nagy lehetőségekhez, hiszen 10 kilométeren belül van egyébként Pakshoz, de tulajdonképpen a Dunahíd hiánya miatt ebből a paksi úgymond nagy lendületből tulajdonképpen eddig túl sok mindent nem érzett a város. A Kalocsát és Paksot összekötő Dunahíd megépül, akkor én úgy gondolom, hogy teljesen át fog rajzolódni a földrajzi viszonyrendszer és az erőviszonyrendszer itt a térségben, és azt gondolom, hogy Szekszárdnak, és ezt mondhatom szekszárdiként, bátaszékiként, Paksnak, Dunaföldvárnak és Kalocsának szoros együttműködésben kell gondolkodnia, és egy nagy közösséget fog majd alkotni itt az atomerőmű építése kapcsán. A most kapott összeg jelentős része a kultúrát és a városi innovációt lesz hivatott támogatni. Több mint 106 millió forintos támogatás, amelyet Süli János miniszter úrtól kaptunk. Ez tulajdonképpen egy jelentős részét, több mint 56 millió forintot kulturális programoknak a megvalósítására fogjuk fordítani. A fennmaradó 40 millió forintot nagyságrendileg, ezek a számok még néhány millió forintos eltéréssel változhatnak. Nagyságrendileg olyan 40-45 millió forintot pedig a belvárosnak, illetve a, úgy általában a városnak a zöldítésére, a környezet tudatosságára fogjuk fordítani. Ezen kívül pedig szeretnénk kommunikációs eszközöket kihelyezni, olyan innovatív eszközöket, amelyek tényleg úgy 21. századivá tehetik a várost. Szeretnénk okospadokat
kihelyezni, és szeretnénk tényleg azt, hogyha egy ilyen fiatalos lendületet lehetne majd itt a városban is érzékelni, mind a környezetudatosság és mind a zöldítés szándéka mellett. Filling Géza polgármester azt mondja, Kalocsa készül, hiszen olyan feladatokat kell megoldani többek között, mint a várhatóan több ezres lakosság szám növekedés levezénylése. Itt nyilván vannak fejlesztési területek, illetve úgy szolgáltatások, hogy akik majd ideérkeznek az atomerőmű beruházás kapcsán, akár vállalkozások, akár magánemberként, ők is megtalálják azt az élhető környezetet különböző programokban, sportolásban, kulturális rendezvényekben, hogy jól érezzék itt magukat, eredményesen tudják a munkájukat végezni. Nyilván Kalocsa is érdekelt ebben, hogy ezekbe bekapcsolódjon, és nyilván ezekbe a fejlesztésekből is, úgy az itt élők javára is egy kicsit tudjuk fordítani. Úgyhogy ezt a gazdasági lendületet és ezt a gazdasági fejlesztést szeretnénk úgy kiszolgálni Kalocsa városa, hogy nyilván az itt élők, illetve a környékben élők is ezzel gyarapodjanak, erősödjenek, úgyhogy nagyon kedvemre való ez a közös gondolkodás így miniszter úrral, illetve a paksi polgármester úrral is jó a viszony. Együtt tervezünk sok mindent, úgyhogy ezt az irányt képviseli, illetve ezt a városunk is. Közel 1,5 milliárd forintból újul meg a Tolna megyei szakképzési centrum, Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum és szakképzőiskola. Az Innovációs és Technológiai Minisztérium biztosított forrást az intézmény felújítására és kibővítésére. Dömötör Csaba, a Tolna megyei szakképzési centrum kancellárja azt mondja, 1,5 év múlva visszaköltözhet az iskola régi, de megújult helyére. Így fog kinézni a megújult Tolna megyei szakképzési centrum, Hunyadi Mátyás vendéglátó és turisztikai technikum és szakképzőiskola 2022-ben. Az intézményt 2017-ben egy hatalmas csőtörés következtében be kellett zárni, hiszen az átázott falak életveszélyessé váltak, így közel 500 diáknak és tanáraiknak kellett új helyet keresni. Meg kell oldani tanév közben azt, hogy elhelyezzük őket, ebben a város azonnal segített, és az épületet felajánlottuk, ahol mi szállodát szeretnénk, de hát amíg nem indul a beruházás, úgy gondoltuk, hogy nagyon jó helyszín lehetne a vendéglátó tevékenységének és tanulásnak, és én azt gondolom, hogy ebben a 3 évben, 1 évre volt először csak az 3 évvel ott laktanak, de jól belakták az ingatlant, és közben tudtunk azon dolgozni, hogy nem felejtjük el ezt az épületet, a felújítása meg kell, hogy történjen. Nekünk azért fontos, mert a tudásközpont mellette fog megépülni, éppostalapokban zajlik a pályázhatás ott is. Majdnem egyszerre indulhat el a két beruházás, és nem mindegy, hogy milyen városkép fogja majd fogadni az odaérkezőket, hiszen tudni kell, hogy a vasúton túl már az iparterület van, ami azért érdekes, mert sok cégnek a tulajdonosai arra érkeznek be, és ezt fogják látni, ezzel fognak találkozni. És én azt gondolom, hogy az a városközpont, ha megépül a tudásközpont is, vendéglátó is, mellette még a volt vetőmbökház is megújul majd, akkor egy új városközpont képet fogja majd sugallni. Annyival lesz ez új egyébként, hogy mostani körülményeket tudjuk biztosítani, és a kettő beruházás összefésültük, tehát látványra is nagyjából hasonló képet fognak látni az ideérkezők, illetve egy ilyen kis kampusz fog majd kialakulni, pihenőparkkal, zöld felülettel, fákkal, pihenőparokkal, ami egy új színfoltja lesz a városnak. Az iskola épületét nem csak megmentik és felújítják ezzel a projekttel, de kibővítik és modernizálják is azt. És most jutottunk el odáig, hogy minden forrás és rendelkezésre áll, a közbeszerzések lebonyolódtak, és már tulajdonképpen átadásra került a terület a kivitelező számára, hogy megújuljon az iskola. Ennek a munkálatai kezdődnek meg nagyon rövid időn belül. Hát mi azt várjuk, hogy a teljesen megújult 21. sőt, mondjuk így, hogy erős 21. századi körülmények között tudjuk folytatni cirka egy jó erős 1-1,5 év múlva a munkát, az iskolai munkát. Ez azért nagyon fontos, mert méltó környezetbe kerül a vendéglátóiskola. Ugye a vendéglátás, turizmus egyébként is nagyon erőteljes ágazat Szekszárdon, illetve az egész
megyében is, ezért nagyon-nagyon fontos, hogy milyen körülmények között, milyen képzési struktúrába tudjuk a diákokat oktatni. Ez többek között erre is nagyon jó lesz, hiszen itt amellett, hogy az épület megújul, kialakításra kerülnek tanműhelyek, cukrászműhely, szakástanműhely, pincérek számára gyakorlóhely, ahhoz, hogy az alapozó képzést jó körülmények között csináljuk, és akkor utána persze mennek ki a vállalkozásokhoz duális képzésre a diákok. Az alapterület bővítést azt maga a terület hozta létre, illetve hát még itt sincsen tulajdonképpen akkora közösségi tér, hogy nem lehetett kialakítani akkora közösségi teret, mint amekkorára igazán szükség lenne az iskolában, viszont belső funkciójában is átalakul az épület, maga csak az épület szerkezet marad meg eredeti formájában, és a belső terek kiosztása is megváltozik. Miután megváltozik a belső tér kiosztás, és a belső funkciók is változnak, ezért volt szükséges az, hogy azért valamely bővülés is meglegyen. Fontos, hogyha belép valaki, akkor azért ott legyen egy olyan kis előtér, ahol be tud lépni egy épületbe, ne közvetlenül direktbe egy aulába tudjon bemenni. Ezek ilyen apróságoknak tűnnek, de nagyon nagy komfortérzetet hoznak, amikor valójában elkezd működni az épület. A beruházás közel 1,5 milliárd forintba fog kerülni majd. Teljes egészében hazai forrásból valósul meg. A egyedi miniszteri döntéssel az Innovációs és Technológiai Minisztérium biztosítja számunkra ezt a forrást, ez a Nemzeti Foglalkoztatási Alapnak a képzési alaprésze terhére egész pontosan. Kaptuk ezt a forrást, amit ezúton is köszönök, hiszen ugye az intézményünk fenntartója az Innovációs és Technológiai Minisztérium. A polgármester úrral beszéltünk arról, hogy jó lenne továbbvinni a fejlesztéseket. Ennek fölmerült az a gondolat, hogy az iskolának nincsen tornaterme. Jelenleg a városi sportcsarnokban járnak át testnevelés órára a gyerekek. Tehát a következő olyan projekt ezzel az iskolával kapcsolatosan projektként azt céloztuk meg, hogy legyen egy tornaterem. Hát ez még a jövő zenéje, de amikor már megfogalmazódik egy projektötlet, az már nagyon-nagyon fontos, hiszen a városi szinten is igény van rá, már pedig van, centrum szinten, illetve iskolai szinten pedig ez egy régi igényként jelenik meg. Ha ez a kettő csatlakozik, akkor abból csak jó dolog jöhet elő. És hogy miért tartja fontosnak a szakképzés fejlesztését Dömötör Csaba? Erre én azt gondolom, hogy egy picit körülnézünk magunk körül, akkor a választ megadja a gazdaság, hiszen a gazdaság nagyon erősen fejlődik, a magyar gazdaság nagyon erősen fejlődik, nagyon erősen prosperál, egyre nagyobb a munkaerőhiány, a képzett munkaerőhiány egész pontosan. És a képzett munkaerőt azt így tudjuk pótolni iskolán keresztül, itt indul a képzésük, és miután iskolában elindul a képzésük, a vállalatoknál befejeződik a képzésük, a cégeknél duális képzésben, akkor azt gondolom, hogy valóban olyan munkaerőt tudunk kibocsátani, amire szükség van. A másik, ami nagyon-nagyon fontos, hogy megváltoztattuk egy picit a saját gondolkodásmódunkat. Ezt muszáj volt. Ilyen kínálatvezérelt rendszert fel kellett, hogy váltson egy keresletvezérelt rendszer. Az egész szakképzési rendszernek az átalakításának ez volt az egyik vezérfonala, és ezt mi itt megyei szinten is azt gondoljuk, és városi szinten is, hogy ez nagyon-nagyon fontos. Rengeteg kommunikáció, rengeteg megbeszélés van cégekkel, cégvezetőkkel, kisebb, elsődlegesen a KKV-szektorral, hogy mit jelent számukra ez, és próbáljuk felmérni az ő igényeiket folyamatosan, hogy mi az, amire szükségük van. Mert úgy tudunk mi is alkalmazkodni, és úgy tudunk mi is igazodni, hogy milyen képzésekkel induljunk. Persze nem csak a gyerekekről beszélünk, hiszen nem csak a 14 évesek jönnek be hozzánk, hanem jönnek a felnőttek is, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy a felnőttek számára is ingyen tudunk szakmát biztosítani. Minden felnőtt számára két szakmát ingyenesen tudunk biztosítani. Ez január 1-től már csak iskolai rendszerben lehetséges, viszont nem kell beülni úgymond az iskolapadba 2 évre, vagy 3-ra, vagy akár 5-re, hiszen teljes egészében rugalmasan tudjuk kialakítani a képzési utakat. Ebben már elindultunk, nagyon izgalmas volt az első egy-néhány ilyen lépés, de például itt Szekszárdon-Azadi iskola nagyon élen jár ebben, és ott a felnőttek számára van olyan képzés, amit ilyen 6-7 hónapra le tudtak rövidíteni, hiszen rengeteg dolgot tud a felnőtt előzetes tudásban. A területet a napokban adták át a szekszárdi kivitelezőnek, akinek 400 napja van a projekt megvalósítására. Dömötör Csaba kancellár szerint 1-1,5 éven belül visszaköltözhet az iskola régi, ám jelentősen megújult helyére.
Széleskörű összefogás során segítenek a Tolna megyei emberek a földrengés sújtott a horvátországi Petrinjában élőknek. A Tolna megyei és a dombovári horvát nemzetiségi önkormányzat bankszámlát nyitott, ahova pénzadományokat várnak. Jó példával járva mindkét szervezet már utalt is a segélyszámlára. Menekülő emberek, romokban heverő házak és minden beborító porfelhő. December utolsó előtti napján a horvátországi Petrinyát hatalmas, 6,3-es erősségi földrengés rázta meg. Két nap alatt ez a második ilyen rendkívül ritka és pusztító jelenség volt a térségben. A rengéseket Tolna megye szerte is érezni lehetett. A Tolna megyei önkormányzat és a dombovári horvát nemzetiségi önkormányzat azonnal a bajba jutottak segítségére sietett. Bankszámlát nyitottak, ahova bárki utalhat, hogy segítsen a szinte a földdel egyenlővé vált Petrinya lakóinak. Bárki csatlakozhat ehhez az akcióhoz, önkormányzatok, magánszemélyek, vállalkozások, mindenkinek a támogatását Vermei nagyságrendű is szívesen vesszük. Közben olyanról is egyeztettünk Fejlvári Tamás elnök úrral és Orbán Attila alelnök úrral, hogy nem szeretnénk, ha ez a gyűjtésünk egy közös nagy kalapba kerülne. Tudjuk, hogy nem veszik el nyilván minden forint számít, hanem szeretnénk látni annak az értelmét, amiért most megpróbálunk dolgozni. Ezért beszéltünk drága horvát főkonzul úrral Pécsen, a horvát köztársaság pécsi főkonzulátusán, kérve azt a közreműködését, hogy mire ez a gyűjtés lezajlik, segítsen meghatározni, hogy Petrinyében mely lenne az az intézmény, ahova direkt a gyűjtésből befolyó összeget majd át tudjuk utalni. Vagyis a cél, hogy a magyarországi gyűjtésből összejövő pénzből lehetőleg egy petrinyai közintézményt állítsanak majd helyre. A Tolna megyei önkormányzata megye mind a 109 települését felkéri, hogy kiki a maga lehetőségeihez mérten, de támogassák a földrengés sújtott a vidék lakóit. Orbán Attila, a Tolna megyei közgyűlés alelnöke azt mondja, azért álltak a segélyakció élére, hogy a felajánlások valóban azokhoz juthassanak el, akik a legjobban rászorulnak. Elhatároztuk, hogy nem maradunk tétlenek, és gondolunk a szomszédjainkra, Horvátországra, és amennyiben tudjuk, őket segítjük. Annak örülünk, hogy nagyon sok településen láttunk hasonló kezdeményezést. Nem csak települések és polgármesterek gondolnak segítségre, nem csak ők segítőkészek, hanem látunk intézményeket is, Paks környékén is, Paks városában is nagyon segítőkészek az emberek, és mi a megye részéről szeretnénk ennek a segítségnek a szervezője, a koordinátora lenni. Petrinya környékét szerdán újabb erős földrengés rázta meg, és szakértők szerint az sem kizárt, hogy a közeljövőben újra és újra előfordulnak majd pusztító erői rengések a régióban. A Tolna megyei közgyűlés elnöke szerint ezért most a gyors segítségnyújtás életeket menthet. A gyorsaság is fontos, hiszen a rászorulóknak ebben az időjárási viszonyokban itt Közép-Európában eléggé nehézkes lehet az életük. Mindenkit arra kérek, aki segíteni kíván, és a megyei kezdeményezésnek a véleményével, mert anyagilag is esetleg hozzá tud járulni, az ezt a számlaszámot keresse, és ez a számlaszám alkalmas arra, hogy az ott élőket segíteni tudjuk. Ráadásul Petrinya Horvátország szegényebb települései közé tartozik, ezért most leginkább olyan emberek kerültek hatalmas bajba, akiknek a mindennapok eddig sem teltek könnyűen. Nem egy frekventált turista terület, mint például a Tengerpart vagy Zágráb és környéke, és hát egy picit, ha lehetne hasonlítani, a kérdésre válaszolva, minden prioritás és negatív nélkül olyan hátrányos helyzetű körülbelül, mint Magyarországon az ormánság. Tehát ezek az emberek, akik ezt a kárt többszörösen elszenvedték, igen nehéz helyzetben vannak, önállóan, ahogyan a hírek is jönnek, és ahogyan lehet nézni, és ugye mi a Horvát TV-ben is nézzük, gyakorlatilag képtelenek megoldani ezt a problémájukat. A támogatást, illetve az adománygyűjtők nevében a Tolna megyei önkormányzat, illetve a dombovári horvát önkormányzat nevében mindezek alapján, amiről itt beszéltünk is, és amelyet a támogatás magának a célja is, tisztelettel kérünk mindenkit,
akikhez eljutnak ezek az információk, akár rajtatok keresztül a Tolnatáj televízión is, de minden más oldalon, hogy a lehetőségekhez képest segítse ezt a célkitűzésünket, illetve a célkitűzésünk keresztül azokat az embereket, akik ott a legnagyobb kárt elszenvedték ezt a tragédiát a földrengés miatt. A segélyakció kezdeményezői nem csak az önkormányzatok segítségében bíznak, hanem cégek és magánszemélyek felajánlásait is várják, hogy így segítsenek a földrengés miatt nélkülözni kénytelen több ezer horvát embernek. A Közéleti magazint látták, köszönjük, hogy velünk tartottak, viszontlátásra!